kibujkálott. Csak kibadna már. Ideje volna. Ez az éj. Mi ez? Jó barát urak! Egyfelé igyekszünk. Becsületesebb utitársra, mint én, églátja lelkem, nem süthet nap. Vagyis akarom mondani a hold. Vagy csirkefogok gyával ókötők, akik nem mernek megtámadni. Vagy úgy látszik, szél zörgött át a lombon. Hogy zúg minden hang itt a hegyeken? Vigyázat, lassan. Most már egyenest a pokolba jutok, vagy rövidesebb fejest koccanok téva kapujába. Ákeservi! Hogy bátor vagyok-e, oroszlán szív? Bizony másképp is kipróbálhatta volna a vezér. Glória neki, becsület és világhír, de az, hogy így éjfélkor útnak indít, kicsi hiány közönséges komisság. Ér annyit egy kis emberszeretet, stapintat, mint az erély buzogány, amely az ellenséget töri. Szosziász mondta, szolgám, szedd az írhád, vidd meg Tébának győzelmem hírét, drága úrnőmet pedig értesített, hogy nem sokára hazaérkezett. Ha nem várhatott volna holnapig, változom rögtön nyerges paripává. De né, az ott úgy rémlik a mi házunk. Bravo, Szosziász! Meg vagy már a célban, és megbocsáthatsz ellenségeinknek. Most gondolj a nagy megbízatásra. Oda vezetnek ünnepélyesen Alkméné herceg elé, te meg szép és igaz szónokladban beszámolsz a csatáról, melyet Amfitrion győzelmesen vívott meg a hazáért. De mi anyamajáról tudjak mesélni, amikor ott sem voltam? Mikor őre ment a két sereg a sátorból, időnként mégiscsak jó lett volna kikélesni? Lövöldözés, csihi-puhi. Én is szájalok úgy, mint más, kinek fülénél szintén nem fütyült nyíl még sohasem. De a szerepet gyakorolni kell. Úgy van, Szosziász, tarts próbát belőle. Legyen itt a nagy terem. És ez a lámpa itt Alkméné, amint trónján ülve vár. Felséges hölgy! Engem dicső uramat a nemes férjed Amfitrion küld, hogy az örömhírt, az aténiek vereségét tudomásodra hozzam. Ügyes nyitán. Ó, nem is titkom, drága Szosziasz, mi boldog vagyok, hogy viszont látlak. Urnőm, ez a kegy megszégyenít. Noha mindenki mást bizonyára büszkévé tenne. Na nézd csak, ez is milyen jó. Hogy érzi magát lelkem, hűtársam, Amfitrionom? Ó, hölgy, válaszol pár szó csupán, ahogy a hősökhöz illik a hírmezején. Ez tud, ez ragyogó. És mikor jön haza? Bizonyára nem később, mint lehet. Bár talán nem oly hamar, mint szeretne. Micsoda svád. S más nem üzent, jó Szosziász? Keveset szól, sokat tesz, s a nevét hallja, reszket a világ. Hát és erőd, hogy cikrázik az elmém? Szóval hátrálnak az aténiak? Futnak, vezérük labdafusz halott. Falissza vára elesett, s a mi diadalunkat visszhangozza hegyvölgy. Ó, drága, drága Szosziász! Mesélj, mesélj elő hosszan, részletesen. Ahogy kívánod, dicső asszony. Igazán nem dicsekvés, de a győztes csatának minden részletét tudom. Légy kegyes, tehát elképzelni, hogy itt, ezen a ponton itt áll Farissza vár. A vár és a város mennyiként tudod körülbelül, mint Théba akkora. Sőt, ha nem túlzok, talán még nagyobb is. Itt folyik a folyó. A mieink csatarendje itt, ezen a dombon itt áll. S lent a völgyben az ellenség szava. Most, miután felharsant az ima, hogy megrázkódtak bele az egek, az egész hat egyszerre egy parancsla, mint az árad a zúdul ellen. Mi? Noha birlók rohamát, hátrálni kezdünk. Milyen meglátott vagyok? Először ittni az előhad enged. Aztán mögötte az éjászaink. Az ellenség akkor elbizakodottan a parittyásokat szorítja vissza. De mikor vakmerőn a derékadunkra esik, hopp! Nem, ez a derékad, ez nem így volt. Úgy rémlik, megint zörög valami. Ha ezt a hivatlan fiszkót a háztól nem sikerül elűzni idején, veszélyben a boldogság s a gyönyör,
melyet Alcméné szép karjaiban élvezni Zeus az olimposzi amfitrion másaként ma földre szállt. Nem, nem volt semmi. Nincs sok szurkolásra. De sietek most már végképp haza, és teljesítem megbizatásomat. Merkurt gyűrd le ahhoz, cimbora, vagy pedig én foglak kiebb rudalni. De ez az éjszaka nem akar véget érni. Ha nem jelzi a tébali napóra, hogy öt álló órája talpalok, darabokra velem a toronyból? Vagy a gazdám látta a győzelem káprázatában reggelnek az estét? Vagy túl mélyen nézett tegnap a flaskó fenekére, és most hortyog a napisten? Mi arcátlanul beszél a pitang az istenekről, no, de se baj. Ez a kar majd tiszteletre tanítja. Bóni, az éjszaka minden istenére. Tolva esetteng a ház körül. No de előbb-utóbb akasztófán bokrázik, rá fogok mászni. Hegyként biztosan. Ki az a tökfej, aki mintha ő volna az úraháznál ficszóval meri telepiszkolni a fülemet? Táncoljon talán hozzá a botom? Ahogy látom, nem nagy zenebarát. Egy álló hete, hogy senki sem akadt, akinek összetörhettem volna a csontjait. Karom teljesen elzsibbadt a nagy nyugalomban. Épp egy olyan forma púpra várok, mint a tiéd, hogy ismét formába jöjjek. Ördög hozta nyakamra ezt a fickót, halálos iszony narkolászta a szívemet. Szavam elakad. A pokol fajzata volna se tudna jobban riogatni. De talán ő is csak paprika, Jancsi. És a vasgyúró csak azért játsza, hogy nekem a bátorság inamba szálljon. Na várj, öcskös, ezt én is tudom. Na meg egyedül van. Akár én. Ökle kettő. Nekem sincs kevesed. És a szorulat megment a kapu. Szóval neki hát. Megállj! Ki jár ott? Én! Miféle én? Hát magamféle! Vámmentes fuvar! Épp úgy, mint más! Bátorság szociáz. Megáll! Ilyen olcsón nem szabadulsz. Miféle rendből való vagy? Miféle rendből? Hát a két lábú a képból, ahogy látod. Azt kérdeztem, szolga vagy én vagy úr? Azt szerint, hogy itt a kincesz vagy úgy. Szolga vagyok, de úr is lehetek. Na jó, nem tetszel. Sajnálom, fiam. Ne pöttyög! Tudni akarom, te léhűtő. Te járd a nyűvőteg az. Mi fán termettél? Honnan, hová lóksz? Mi dolgod itt a ház körül? Erre mindössze azt felelhetem, hogy ember vagyok. Hátam mögül jövök, orrom után megyek. És amit feltartóztat, az már kezd egy kicsit bosszantani. Látom, jól felvágták a nyelvet. És ott szeretnél lerázni. Csak hogy engem továbbra is érdekel ám a személyed. És hogy megindítsam a bonyodalmat, kapsz egyet mindjárt a füled tövire. Én? Te. És hogy ne kételkedj. Nesze! Van rá valami megjegyzésed? Csak az, hogy keményezzük az öklöd öregen. Közép finoman, időnként különb is kitellik tőle. Volnék csak hangulatba? Már gyúrnók egymást? Örülnék neki, szeretem a társas érintkezést. Sajnos mennem kell, hív a köteles. Hová? Hát ez már sok. Tudni akarom, hová megy feled? Zörgetni azon a kapuról, hogy isság lesz! Ha még egyszer arcátlanul közeledni a palota kapujához, további ütlegek egész zivatar az uglerá. Mi az, megőrült, hogy mit beszélsz? Nem engedsz haza! Haza? Hogy mondtad? Haza! De a házba! Jó, hogy ebből a házból való vagy? Miért? Talán nem amfitrioni? De az övé! A tébai első tábornoki, de hogy jön ez ide? Hogy jön ide? Úgy, hogy én oda megyek! Inasa vagyok! Az íhi! Nasa! Te! Én hát! Hogy ki é? Amfitrioni! A tábornoki! Neved? Szosziasz! Szó... A szó... Sziasz! Te! Én összemorzsollak. Miért te őrült? Mi jogom merett te gyalázatalja a tisztes Szosziász nevet magadra venni? Nem én vettem, más bújtatott bele. Szuttyogasd érte, ha kell az apám. Soha ilyen szemtelen alakot. Képes vagy az arcomba vágni, hogy Szosziásznak hív? Képes, mégpedig azon igazoknál fogva, mert a nagyistenek így akarják. Továbbá, mert nincs előm kiveregedni tőlük, hogy más legyek, mint ami vagyok. És mert lennem kell, ami vagyok, Inasnak. No, ha százszor inkább volnék a gazdám, ő maga vagy akármi pereputja. Na várj csak, majd átváltoztatlak. Tolvaj! Gyilkos! Tébai nap! Segítség! Kiabálni lesznek, ézen! Ütve ezt, és még le is kiabáljak! Tudod, hogy éjszaka van, s hogy pihennek, s a házban nem csinálni szerelme, át mi látszik? Nyálajál belé, hát én járok rosszul! Semmi fegyverem neked, meg fütykös sóg a kezedben! Ütleget adni, ahol kapni nem kell, nem nagy dicsőség! Rúd dolog a bátorság, olyannal szemben, akit a sorsa magáit rejteni kényszerít. Szosziász vagy még, Szélhám? Elereszt utamra! Botot megteheti, hogy ne legyek, de míg vagyok én, ne én legyek, azt nem! Az egész különbség az, hogy most a megrakott szosziász vagy. Ha így beszélsz, kutya, én tegre teszlek. Jaj! Elég! Hagyjam be! Nem hagyom, amíg meg nem szűz. Jó, van, megfülök, meg sem ukolok előled. Legyen igazad mindenben, amit kíván. Nos.
Szósziász vagy? Ja. Azt mondd meg, mi legyek? Azt leszek pontod életem, ura! Velem? Azt mesélted, hogy szósziásznak hívtad magad. Egy pillanat, hogy tényleg úgy nézett ki a dolog. Súlyos érveid másra tanítottak, és most már beláttam tévedésemet. Én vagyok az, akit szósziásznak hívnak. Te? Szósziász. Én szósziász. És aki ellenvetést tesz, reszkessen a botomtól. Örök Istenek. Le kell mondanom saját magamról. Stürnőr kell bután, hogy a csaló ellopja a nevem. Mit marogsz a fogaid között? Semmit, aminek köze volna hozzád. De Görögország összes istenére, szent uraikra kényszerítenek. Engedélyed egy pillanatig, hogy őszintén megkérdezek valamit. Beszél. De a dolongod ugye néma személy marad, és nem fog közbeszólni. Fegyverszünetet kötünk. Legyen, ezt elfogadom. Akkor hát kivel? Hogy támadt az a hallatlan ötleted, hogy szemérmetlen elcsaklizd a nevem? Volna köpenyem, volna vacsorám, de egy név! Hát fel tudsz öltözni bele, megeszed, iszod, zálogba csapod. Mi hasznod hát ebből a lopásból? Na, hogy már szintén? Ajajajaj, fegyverszünetet kötöttünk! Vazember? Disznó! Ezen már semmi kifogásom, szidni szabad. Ez még nem zárja ki az eszmecserét. Szóval szósziász vagy még? Ebbe vallom némi vad pletykák alapján... Megáll! Meg tudom meg! Nem tudok átváltozni, megsemmisülni, se kibújni magamból, hogy nyakad köré akasszam a bőröm. Hát láttak ilyet mióta a világ? Álmodom te! Gyomor erősítőnek már többet húztam, mint rendesen. Az épeszem meghibbott valahogy. Nem amfitrión küldött, hogy jelentsem érkezését a hercegnőnek? Nem kell leírnom a nagy győzelmet, amit aratott? S Farissa bukását? Nem én érkeztem ide az imént? Nem fogom a lámpát? A kapunál nem leltelek őgyelegve téged? És amikor befelé készültem a házba, botot ragadva, nem vertelek. Kékre a hátam a legembertelenebbül, miközben azt vágod a szemembe, hogy te vagy a vezérszolgája, nem én. Én minden sajnos túl igaznak érzem. Ég adná, hogy csak megszállt a gondolat. Itt várj, ripők, te haragom azonnal égesőként zúg le rád. Amit mondtál, minden szó és betű én rám áll. Az ütleget kivéve. Te rád! Ez a lámpa az istenekre! Ez a tanú! Hazudsz! Hazudsz, Pitang! Amfitrión engem küldött ide a tébai vezér tegnap, amikor még szennyesen a harc véres porától marsnak templomába áldozni lépett. Engem bízott meg, hogy jelentsem itthon a diadalt, hogy ő ejtette el Labdakuszt, az aténiek vezérét. Én vagyok Szósziász, az ő szolgája. S Ján Bor férje a zsémbes Karisznak, aki megvan itt. Én Szósziász, aki a toronyban ült, s a minap is 50 botot kapott, mert túlteng benne a becsület. Így van ez szent. Márpedig, ha valaki nem Szósziász, nem tudhat arról, amit a fickó bizony tudni látszik. Lelkemre már magam is hinni kezdek benne egy kicsit. S ha jól szemügyre veszem, olyan a formája, növése, meg a csibész pofája, mint nekem. Kérdezek tőle egyet, mást, ami eligazít. A zsákmányból, melyet az ellenséges táborban szereztünk, nem mondanád meg, hogy Amfitrión mit kívánt magának, és mit kapott? A vezéri diadémot, amely Labdakusz sátrából került elő. És mit csináltak ezzel a diadémmal? Tündöklő arany homlok oldalába belevésték Amfitrión nevét. Most nyilván ő a vezér viseli. Alkménének szánták. A győzelem emlékére hordja majd a keblén. Viszik pedig hozzá a drága ékszer? Egy szép aranyládikában, amelyre Amfitrión ütötte a pecsétjét. Minden tud. A pokolba komolyan kételkedni kezdek saját magammal. Szemtelensége meg a botja révén már szósziász lett. Most azt jelzik, hogy meggyőzöm még az érveivel is. Bár ha jobban megtapogatom magamat, elsküszöm, hogy ez a test szósziász. Hogy jutok ki ebből a labirintból? Amit magamban csináltam, amit nem látott senki. Nem tudja senki, csak aki én, ahogy én vagyok. Na, ez a kérdés lépre csalja fejemet rá. Amikor a két sereg őrre ment, mit műveltél a sátorban, ahol olyan ügyesen meg tudtál lapulni? Egy sonkából, amelyet egy zúbbal leltem, lekanyarítottam egy jókora és ízes falatot, és hozzá meglékeltem egy flaskóbort, hogy a csatához, mely oda kizúgott, egy kis kurázsit szerezzek magamnak. Hát rendben van. Ez annyi, mint a szent helyen elnyelne a föld.
mert a palackos ládából csak az iszik, aki, mint én, véletlenül meglelte hozzá a kulcsot a zsárba. Most már látom, öregem, hogy te vagy szosziász. Te az egész porció, melynek a földön hasznát vehetik. Fölösleges volna belőled lémény. Távol álljon tőlem, hogy tolakodjam, és készségesen visszavonulok. De tedd meg a szívességet, Fere. Hogyha nem szosziász, akkor hát ki vagyok? Mert valakinek lenned kell, ugye? Ha már én nem leszek szosziász, légy majd te az, beleegyezem. De amíg én az vagyok, a nyakat törik, ha még egyszer arcát, akkor imádsz. Jó, megyek. Fejem háborogni kezd. Lelkemre látom, hogy áll a dolog. Noha most még nem fogtam fel egészen. Dicsőkövet járás volt, mondhatom. Hogy fogad most gazdám, amfitrión? No végre! Ha előbb elkocogsz, megspórolsz néhány gonosz repedést. Kutyába veszi a kitüntetést, hogy egy Isten karja páholta el. Én vagy egy szolga, az egyre megy neki, na mindegy. Van még elég bűne, ha nem is ma megszolgálta máskor az ütleget, vagy mondjuk úgy, letörleszti majd. Ordított, mint akit karóba húznak. De remélhetőleg nem verte fel a két szerelmest. Szentséges ég, Jupiter már talpon van. Jön az Istenek atyas átméné, oly szerelmesen simul hozzá, mintha drága urát kísérné. Küldd el azokat a fáklyásokat, édes átméné. Igaz, hogy a föld legszebb varázsát ragyogják be, és ennél szebbet még egy Isten se látott, de hogy is mondjam, leleplezik azt, akit ez a szép varázs ide csal. És jobb, ha kettőnk szent titka marad, hogy amfitrionod ma itt időzött. A szerelem minden pillanatát a háborútól kellett elrabolnom. A nép elrablást félreértheti, és nekem elég rá az az egy tanú, akiért a tettemet elkövettem. Amfitrion, már is még? Ó, de kár! Sivár nélküled ez a ház. Ha távol időzöl az órák vidámsora, olyan fáradtan hozza meg a reggelt. Hogy mi mindentől foszt meg a haza, csak most érzem, most. Hogy két rövid órára az enyém voltál megint. Szerelmem, boldoggá teszel, de keltesz bennem némi aggodalmat is. Én, drága, neked, szívednek szeretnék köszönni minden kegyet, és rosszul esne, hogyha valami formaság vezetne, melyet talán kötelezőnek érzel. Egy szó elűzi ezt a könnyű kételyt. Tárd fel hát a szívedet, és felelj. A férjet fogadta, de... Akié vagy? A férjet? Mondd. Vagy a kedvesedet? Férjem és kedvesem? Mit nem beszélsz? Nem egyedül ez a szent kapcsolat jogosít-e rá, hogy fogadjalak? Szép Alkméné, ó kedves, szokj le róla, hogy a férjed lást folyton, és tégy különbséget közte is közöttem. Nekem fáj ez az összekeverés. És tűrhetetlen a gondolat is, hogy csak azt a senkit fogadtad, aki úgy véli hidegen, joga van rád. Szeretnék, édes csillagom, igaz lényemben ragyogni előtted, mint a legyőződ. Mert téged legyőzni a nagyistenek tarítottak meg engem. Mit keverjük dolgunkba azt a hiú tébai vezér, ki háza díszéül a milap, elvette egy gazdag királylányt. Mi van? Mit mondasz? Erénye csak kapja az a pompás közéleti piperkőc. Nekem csak egy kell. A szerelmet. Amfitrion, te tréfász! Hallaná a nép, hogy szidod itt Amfitriont? Joggal hihetni, hogy valaki más vagy. Ég tudja, hogy ki. Észrevettem én is a vidám éjjel, hogy a szerető mennyivel különb lehet, mint a férj. De mert benned mindkettő egyesült, szívem mélyéből megbocsátom ennek azt, amit talán elhibázott a másik. Ígérd meg tehát, hogy a boldog éjt, a viszontlátás vidám ünnepét sohase fogod elfelejteni, és hogy ezzel a közös égi napunkkal gyönyörűségem nem téveszted össze házasságot további szürkeségét. Ígérd meg, fogsz rám gondolni, ugye, akkor is, ha megjön Amfitrion. Hogyne? Mit mondjak erre? Köszönöm. Többet jelent ez, mit most gondolod? Ég áldjon. Hív a munka! Mégis elmégy! 10 000 szárnyon száll a rövid éj! Nem töltöd inkább végig én velem? Rövidebb volt ez az éjszaka, mint a többi? Jó. Gyermekem, gyönyörünkért a hajnal többet már nem tehetett, mint amit tett.
Ég veled. Majd vigyázok, hogy a többi ne nyújjék hosszabbra a kelleténél. Még részleg tőlem, ahogy tőle én. Ez aztán hűség. Ez már szerelem. Hosszú válás után ez igazán férj és feleség boldog ünnepe. Bezzeg az én férjem, az a paraszt. Az olyan gyöngéd, akár egy fatuskó. Megyek az ég figyelmeztető, hogy meg ne akadjon a világ folyása. A jó mennyei kerítő 17 órát időzött ma téva felett. Ideje, hogy tovább induljon, s más kalandokra vesse fátyolát. Liga szívtelen, már is menekül. Ne kövessen talán amfitriont! Csak nem fogok otthon hortyogni a hasamon, ha táborba száll a gazdám. De egy búcsúszó! Nem kell úgy sietni, amit akartál, megtudtad, elég. Felfogásom nagyon lakonikus. Nagyon hülye! Jó nőm, mondják ilyenkor. Szeress tovább, és ne bánkódj, satöbbi! Mi ütött beléd? Tán bámuljuk egymást, mint bornyú az új kaput. 11 évi házasság megöli a szót. Végeztem veled már az ősidőket. Te hűtlen! Nézd, amfitriont, olyan szerelmes, mint egy utolsó cseréd. És szégyeld magad, hogy a hitvesi szeretetben és kötelességtudásban túltesz rajtad egy arisztokrata. Mézes heteit éli még, fiacskám. Van életkor, amikor minden illik, ami jól áll az ifjú párnak, attól, ha mi csinálnó kirázna a hideg. Mi vénszamarak már rég nem vagyunk alkalmasok arra, hogy édelegjük. Garamba, pokróc! Sértegetsz! Még hogy én nem vagyok rá alkalmas! Isten ments! Ami rossz benned, eltakarható. Sötétben minden tehén fekete. De ha belém bújna az ördög, hogy udvaroljak, rángülne az egész piac. Mikor megjöttél, hitszegő kutya? Nem mosdottam, nem fésülködtem, nem vettem rögtön tiszta ruhát, és hálából te éptelenül lepiszkolsz. Tiszta ruhát? Vesd le a pendek, amelybe a természet bújtatott. S tüstént szívelek, te szúrtos kötény. Mikor megkértél, szívelted eléggé. Lett volna csak másik a tekenőhöz, a szénahordáshoz, mosogatáshoz. Az én bűnöm, hogy koptat az idő. Nem, drága nőm, de az sem az enyém, hogy nem tudlak újjáfoltozni. Gazember! Nem érdemelsz így, tisztességes asszony! Bár dúlna benned kevesebb erény és tisztesség, csak ne gyötörnéd füleimet örökös zsémbeléssel! Talán bizony nem örülsz neki, hogy mindig tiszta becsületes maradt. Ments el a nagy ég, ápold az erényed, csak ne robog csengő szánként vele, fels alá, utcás piacon! Asszony kellene néked, amilyen akad ezer szám! Aki csupa furfang, asszony, aki édes szavakba folyt, hogy lenyeld velük a szarvaidat! Hát, ami azt illeti, mondhatom. Lelki bánat csak bolondot gyötör. Irigylem azt a férjet, aki helyett egy barát nyögi a házasság adóját. Soká élő, s meglátja unokáit. Te gazember! Mi buszítani mersz? Felszólítasz, hogy vegyem társadul azt a nyájas tébai úriembert, aki esténként a nyomomba szegődik? Vedd! Az Isten fádat, csak ne halljam róla beszámolód! Ér annyit a kényelmes bűn, mint a nyűgös becsület. Jelszavabb! Kevesebb erény, több nyugodalmat, ég veled, kincsem, kariszom, megyek. Amfitrion már kint lesz a seregnél. Nyilvánosan megszégyeníteni a gyalázatos embert. Ó, miért nincs elég elszántság bennem? Istenek, be nagyon bánom, be keservesen, hogy tisztességes asszonyok nevem. Kik az ember? Felej átkozott csinkefogó. Tudod, hogy amit beszélsz, talán akasztófára juttat? Botot kéne fogni a haragomnak, hogy érdemed szerint bánjak veled. Ha itt folytatod, meg se bukkalok. Parancsolj és álmodom, vagy berúgtam. Lóvá tenni arcátlan mesékkel. Este az ágyban dajkáink regélnek ilyeneket a gyerekek fülébe. Azt hiszed, hogy beugrom a vicceidnek? Mencs Isten, én szolga vagyok, te úr. Teszed, nem teszed, ami jól esik. Hát jó, legyűröm a haragomat. S türelemre szorítom magam, hogy még egyszer végighallgassalak. Nem teszem be a lábamat a házba, míg ezt a titkot ki nem bogozom. Szedd hát össze maradék eszedet, s mondj el mindent pontosan, ahogy volt. Félek, hogy csak bosszantalan. Megmondjam kereken az igazat? Csak semmi állarc. Megparancsolom, mondj el mindent leplezetlenül. Hogy a parancsom vetted? Pokoli fekete éjben, mint hogyha 10 000 ölnyire süllyedt volna a világ. Bandukoltam hazafelé a várba.
átkozva téged, a megbízatást. Jasz, kutya! Az igazság, uram. Na jó, tovább. Az a felé menet? Lábaimat egymás elébe raktam. És magam mögött hagytam a nyomukat. Hülye! Azt mondd, hogy mi történt veled? Semmi. Vagyis, hogy megbocsáss, uram, vacogott a fogam rémülettől. Aztán ideérkezve? Egy kicsit gyakoroltam a rám váró beszédet. Letette maga elé a lámpát, elképzelve, hogy az a feleséged. Aztán? Valami megzavart. Na, ez az. Megzavart? Mi? Ki zavart? Szosziasz. Hogy értsem ezt? Hogy értsd? Ó, uram, túlságosan sok, amit kérdezel. Szosziasz tört rám, amíg itt gyakoroltam. Szosziasz? Milyen szosziasz? Szosziasz! A te szolgád, akit tegnap a táborból Tébába küldtél, hogy érkezésen jelentse a lányba. Te? Mit? Úgy van én! Egy én, akinek minden titkukról tudomása van, ismeri a gyémántot meg a ládát. S mása annak, akivel most beszél. Mit csoda mesék ezek? Igazak, uram, itt gyebedjek meg, hogyha hazudok. Az az én, hamarabb ért ide, mint én. A helyzet tehát istenemre az, hogy már itt voltam, pedig még meg se jöttem. Honnan ez az agyva félrebeszélés? Oldkoros ez, álmodik? Lerúgott, megőrült, vagy csak szemtelenkedik? Nem, uram, én komolyan beszélek, és lehetem, hogy mindjárt hinni fog szavamba. Mindenre esküszöm, hogy egyszer ében hagytam el a tábort. És hogy kétszer ében érkeztem ide a várba. És hogy ez az én, ki éjségtől és úttól kimerülve most előtted áll, a másikban, ki innen bújt elő, egy fürge és vad vasdúrót talál. És hogy a két bitang, mint hogy mindkettő féltékeny volt parancsaidra, rögtön egymásnak esett. És hogy én nekem hamarosan vissza kellett kocognom a tábor valamiért, hogy buta volt. Az én jó szívem kell hozzá, az én béketűrésem, ennek tagadásom, hogy egy rabszolga így merjen beszélni. Uram, a Tübefulusz, meg hallgatok, beszéljünk talán valami másról. Jó. Hát mérséklem magamat, rég hallgatlak türelmesen, de mondd meg igaz lelkiismeretedre, hogy amit el akarsz velem hitetni, az egész csak képzelődés, ugye? Megértheti ezt? Fölfoghatja ember? Ments Isten, uram! Ki akarja, hogy megértsd? Bolondok házába való, aki azt mondja, hogy ért belőle valamit? Ilyet nem látott, hallott soha senki. Lidérc nyomás, ördögi mese, és mégis tiszta és igaz, mint a napvilág. Hogy higgyel, hát, aki épesz. A lelkemre. Épp elég kínomba került, nekem is még elhittem. Azt hittem, megszállt a gonosz, amikor magam elé ugrottam itt a téren. Szittam magam, hogy csalok, hazudok. Végül mégiscsak beláttam. Be kellett látnom, hogy mindkét énem én vagyok. Mintha tükör volna a levegő. Úgy állt előttem valaki, a másom. Szakasztott az én külsőm termetem. Nincs két vízcsepp, mert hasonlóbb lehetne. Egy kicsit barátságosabb, és nem olyan bugris. Szavarral nagyon meglettem volna vele elégedve. Mi türelemre kárhoztat a sors? Na, végül nem mentél be a házba? Házba, jó vicc, hát mit képzelsz, hogyan? Hát hagytam? Hát hallgattam a józan eszemre? Nem vertem el magam a háztól? Mi? Hogy? Hogy? Úgy, hogy a hátam még most is viseli a botom nyomait. Megvertek? De megállt. Ki vert meg? Ki merészkedett? Én. Te magadat? Úgy van, én magam. Persze nem ez az én itt, hanem a másik, a benti, aki mit öt matróz melegszik egymaga. Na, legvégét, láttad a feleségem? Nem. Nem? És miért nem? Volt rá okom. Ki volt az oka, hogy megszegted a parancsot? Mondjam el újra százszor és ezerszer, én! Mondtam már! Az az ördögi én, ki a kaput megszállta. És azt akarja, hogy ő legyen az egyedüli én, a házi én, ottni, a botos én, aki engem félholtra ver. Biztosan részeg ez a bestia, elitte a maradék kis eszét. Így süllyedjek el, ha többet itt a rendes porciómnál. Esküszöm, uram, esküszöm mindenre, hogy így igaz. Lefeküdtél dögleni, és megállapodtam értéktelen hallás. De nem egy gonosz álom rémképeit meséled, babonás fejjel valóság gyanánt. Szó sincs róla, ma ilyen nem aludtam. És az erdőben nem is lett volna mersze. Józanság és éberség hozott ide, és nagyon éber és vidám volt a másik szosziász is, aki engem úgy eldorogott. Hallgass! Mit gyötröm agyamat? Magam vagyok bolond, hogy meghallgatom ezt a bárgyú és velütlen szagyvaságot, melyben nincs emberi értelem. Gyere utánam! Így van ez. Ha én mondom, hülyeség, kár figyelni rá. Rakta volna el magát egy nagy úr. Most azt kiabálnák, Csóba! Vergess!
Nyitasd a kaput! Jöjj az oltárainkhoz, Kariszom! Mutassuk be hála áldozatunkat! És könyörögjünk a nagyistenekhez, hogy óvják jó férjemet ezután is. Szenté! Amfitrion! Így hamar vissza! Mi? Ez a sikoly nem nagyon biztató jel arra, hogy óhajomat meghallgatta az ég. Ez az így hamar igazán nem a forró szerelem üdvözlő szava. Ó, én bolond, abban a hitben éltem, hogy már túl rég elvitt a háború. Mindig késő lesz, bármikor jövök meg. De szavaid másra tanítanak, és irtózva látom, hogy fölösleges tehernek pottyanok eléd az égből. Nem tudom. Nem, Alkmini, megbocsáss. Az a szavad jeges víz volt szerelmem lángjaira. Úgy látszik, mióta elhagytalak, egy pillantásra sem éltattad a napúra félkörét. Itt nem érezték a szárnyas időt. Ebben a házban hangos örömök közt 5 teljes hónap úgy repül tova, mint ugyanannyi pillanat. Igyekszem megérteni, jó férjem, hogy mire alapíthatod ezt a szemrehányást. Ha hidegnek gondol a panaszod, zavarba hozol, s nem tudom, hogyan elégítselek ki. Tegnap, amikor alkonytájban megjelentél előttem, forró szíves, bőségesen lerúgtam a tartozást, amelyre célozol. Hogyan? Még kérded? Tegnap, amikor este megjöttél, nem repültem önfeledten a karjaidba, mond. Örült nő még jobban a kedvesének. Mit nem beszélsz? Te mit nem kérdezel? Oda voltál az üdvözült örömtől, hogy úgy szeretlek. És amikor nevettem, bár a könnyem is folyt, mély, borzongató esküvel esküdtél, hogy soha héra nem tette oly boldoggá Jupitert. Örök istenek. És hogy feljött a hajnal, semmi kérés nem tartott vissza nálam. Még a napfény sem akartad bevárni. Mégy, én ágyamra dobom magamat. A reggel fülled, de nem bírok aludni. Szívem dobog, áldozni indulok. És itt találok a házunk előtt. Hogy itt léted meglepsz, ha akarod, rosszul esik, azért te tartozol magyarázattal. Arra azonban nincs okot, hogy szígy és neheztelyre ám. Valami álom, ugye, azt hozott eléd, Alkmini. Álmodtad talán, hogy velem voltál, és azért hiszed, hogy már lerottad a szerelem adóját. Elrabolta az emlékezeted egy gonosz szellem? Vagy valamelyik isten az épeszed, hogy feleséged szűz szerelmét így gúnyosan kegyetlen kivetközteted minden becsületből? Mit? Szemtől szembe mondani mellett, hogy tegnap este a szentséges kesernét? Mit? Szemtől szembe tagadni mered, hogy gyakoroltad minden jogodat, ami megillet, mint a férjemet? Tréfász! Beszélj megint komolyan, mert nem illik most ide ez a tréfa. Tréfász! Beszéljünk megint komolyan. Mert durva és fájdalmas ez a tréfa. Hogy gyakoroltam minden jogomat, ami megillett, mint férjedet? Nem úgy történt? Menj, gyalázatos! Szoszia, Alkmini, az egekre. Nem tudod, mire vezet ez a párbeszéd. Gondolkozz, rázd föl, szedd össze magad. Amit ezentúl mondasz, elhiszem. Bármire vezet is, Amfitrion. Akarom, hidd el. Engem soha így aljas tréfára képesnek ne tarts. Látod? Nyugodtan várom, hogy mi lesz. De a töv is a szívemben marad, hogy akit szeretek, meg akar gyalázni. Boldogtalan, hogy beszélsz? Megőrültél? Megáll az ember esze! Hát vegyem előtán a végső bizonyítékot! Kitől kaptam ezt az aranyövet? Te kaptál már is én tőlem övet? A diadémot, a labdakuszét! Akit a döntő csatában megöltél! Tárló! Beszélj, mit csinálj velem! Ez csak ügyetlen kinyúvó! A diadém itt van a kezeim között! Ha? Itt, né? Még sértetlen a pecsétje. És mégis, ha csak bolond nem vagyok, nyisd ki gyorsan! Úristen! Üres! Elcsapliszta az ördög! Labdakusz diadémjának külteje sincs! Világkormányzó magas istenek, micsoda sorsot mértetek reám? Micsoda sorsot? Megkétszereződtél! Erre járt a potos Amfitrion! És mondhatom boldog! Az azt kavarult! Vajon mitől ilyen izgatott? Miért rémültek sápadt tele követ nézve? Hiszen ismeri! Hallottam.
hallottam, vannak természet fölötti jelenések, csodák, erők, melyek egy más világból tévednek ide, de a túlvilág fonala ma az én becsületem nyakára fonódik. E bizonyság után is tagadod még, hogy nálam voltál? Különös barátom, s hogy én már leródtam a tartozásod? Nem, de most mondd el sorra, hogy mi történt. Amfitrión. Hallod? Mindent hiszek. A diadémmal nem lehet vitázni. Mindazonáltal kérlek, van okom rá. Légy szíves, mondd el részletesen. Itthon létem egész történetét. Barátom, nem vagy beteg? Beteg? Az nem. Talán valami nehéz hadigond nyomja a fejed, s makacsereje megköti lelked tiszta működését. Az már igaz, csak úgy zúg a fejem. Jöjj, próbáld magad kipihenni! Hagyj ráér! Mielőtt a házba belépek, mint már mondtam, hallani akarom, hogyan folyt le a tegnapi találka. Olyan rövid volt. Már szürkült az este. Szobámban melléd álmodtam magam, katonák s fegyverek közé, mikor... Mikor? Villám nyilalt át testemen. Tudom. Ugye? Azután? Azután. Ömlött a szó. Cikázza össze egymást a sok kérdés meg tréfa. Azután asztalhoz ültünk. És te harcias szavakkal ecsetelted, hogy mi történt Farisszánál a minap, és hogyan zuhant örökös éjbe labdakusz, és így tovább a harc részleteit. Azután jött az ajándék, a pompás diadém, melyet csókomba került. Sokáig bámultak a gyertyalánknál, s én rögtön felkötöttem övgyanánt. Te magad vontad a keblem köré. Érzett valaki tört eleven ebben? Azután vacsorára terítettek, de nem érdekel se téged, se engem a töltött rigó, mely ott állt az asztalon. A bor se nagyon, te tréfásan azt mondtad, hogy a csókom nektára éltet, hogy Isten vagy, s ami egyebet csak szádba adott még a szilaj gyönyör. Szádba adott még a szilaj gyönyör? Szádba adott, igen. Nos, azután, de miért vagy oly sötét? Azután? Azután felálltunk az asztaltól, és erre... Na ki vele? Erre? Egy szóval, hogy ott hagytuk az asztalt. Szóval hát ott hagytátok az asztalt? Mentünk. Mentetek? De miért száll úgy arcodba a vér? Ez a tör a szívemet hasítja. Nem. Nem, nem. Hazudsz! Én nem voltam itt! És aki tegnap hozzád amfitreonként alkonyatkor ide belopódzott, a legpimaszabb bűcsábász bitang volt. Gazember! Te hálátlan, te hűtlen, pusztulj mérséklet, te is szerelem, kedig takargattad a szégyent. Elveled emlék, boldogság, remény. Most már a dű, s a bosszú kéken csak. Veled is elhagy, te gyalázatos férj! Eltépem tőle vérző szívemet. Cselfogásod rút és felháborító. Jó, megsebzett a szerelem nyila. Más nőt akarsz. De ha megmondod, mi kell, épp úgy célhoz érsz, mint egy gyáva csellel. Tudd meg! Kész vagyok visszaadni esküt, mely úgy nyomja inkatag lelkedet. S még mielőtt leszáll az estiköd, szabad leszel mindentől, ami köt. Szégyen teljes sebe gyalázatába! Ez a legkevesebb, amit megkövetel a vérző becsület. Hogy szörnyű csalás történt bizonyos. Noha átnátli, még nem tudok az átkozott szövevényen. Tanukat hívok! Hogy velük tépjem szét a fátyolt! Tud meg, tanom lesz minden katonám, a tébaiak egész hada, hogy a tábort én csak akkor hagytam el, amikor már földerengett a hajnal! Fény az igazság, minden ködöt elhajt, s ígérem jaj annak, aki megcsalt! Uram, ha tetszik! Csönd? Semmi se tetszik! Itt válsz rám, míg mindenki nem derül! Uram, ha tetszik! Csönd? Semmi se tetszik! Ne zavarj most, hadd legyek egyedül! Ez aztán színház! Kész bolond az úr, ha csak ugyan azt meri mondani, hogy ma éjjel a táborban aludt. Majd kiderül, ha jönnek a tanúk. Mély csapás sújtotta, uramat? Kérdés nem vár engem is hozzá hasonló. Meg kell zörgetnem egy kicsit a bokrot. Láttak már ilyet? Hátat fordít és úgy beszél hozzám ez a szemtelen. Isten bizony libavörös a hátam, hogy itt állok a kényes pont előtt. Jobb volna, ha el se kezdeni. Nehéz ügy, és utóvére se bű, se bá, csak ne vigyük közel hozzá a gyertyát. Na neki bátran, meg kell tudnom, hogy mi történt. Adj Isten, Karisz! Mi? Még dörgölődzöl, te himpellér? Nem sül ki a szemed? Rám szólni, mikor haragszom reád? Mondd az Isten szerelmére, mi lehet? Ha találkozik, hát köszönöm. Ember, hogy tudsz berzelkedni én semmiségen? Hogy az semmi?
Hát mi neked a semmi? Hát mit nevezel semminek, te gazember? Őszintén szólva, semmi az, amit prózában, versben annak mondanak. Szóval semmi, tudod, körülbelül annyi, mint a semmi. Vagy a nagyon kevés. Hát, csak tudnám, mi tartja vissza a kezemet. Viszket az ujjam hegye. Szeretném kikaparni a szemed, hogy megtudd, mi a dühöngő feleség! Istenem, ez micsoda támadás! Szóval hát semmi az a magatartás, amit szemtelen irántam mutattál. Szemtelen életben, meg mi történt? Hogy mi történt? Nézd csak, milyen elfogulatlan. Mindjárt azt mondja, amit az ura, hogy tévába besetette a lábát. Ami azt életi, mondhatom. Nem akarok csürni, savarni semmit. Ördögi bor lehetett, amit ittunk. Úgy elmosta minden gondolatom. Azt hiszed, kibújsz ebben a fogással? Nem, Kari, szavamra! Legyek gazember, hogyha már nem voltam itt tegnap, esküszöm! Nem tudom, fogalmam sincs, hogy mi történt, mi nem! Dudának láttam a világot! Ne tudnád már, hogyan bántál velem, mikor tegnap este a házba léptél? Elkeservít bízén, alig. Mondd el, tudod, hogy jó firma vagyok? És megbocsátok, és megvettem magam, hogyha vétszem. Hogy az a magasságos? Hát szóval... Éjfélre járt, és rég lepihent a fejedelmi pár, mikor te még mindig amfitrió szobáit róttad, és haza se szagoltál a lakásodba. Végtére is nődnek, magának kellett utána deredni, hogy felkutasson. Na és mit találok? Hol talállak, te lelketlen, te léha? Egy párnán talállak. Arra feküdtél, mintha magad is a ház népe volnál. Gyöngéd, aggódó szavaimra aztán, ezt kötötte lelkedre a gazdát, hogy el ne aludd a hajnalt, el ne ám, mert jókor reggel indulni akar, és így tovább. Ismerem ezt a tésztát. Egy gyöngéd szó el nem hagyta a szádat. És mikor lehajlok hozzád, hitvesi szeretettel, egy csókra te pipok! A falnak fordulsz, hogy adjalak aludni! Bravo, Szosziás! Öreg címbora! Mi? Még dicsérem magad! Még dicsérem! Víz Isten csak becsületemre válik! Fokhagymát ettem vacsorára, Kárisz! Volt okom rá, hogy elfordítsam a számot. Ugyan már? Nem éreztem volna semmit. Nálunk is fokhagyma volt ebédre. Kár, hogy nem tudtam. Mert akkor nem érzi. Átlátok rajtad, te piszok. Átlátok rajtad, hiába ravaszkodsz. Előbb-utóbb megbosszulja magát ez a megvetés, amivel kezeltél. Nem tagadom. Rágja a szívemet, amit a fejemhez vágtál itt ma reggel. És a szabadsággal, amit adtál, még élni fogok. Becsületemre mondom. Szabadságot? Mit adtam én neked? Azt mondtad, és jól tudtad, mit beszélsz. Hogy téged az agancs nem érdekel. Sőt, nagyon is kedvedre volna, ha elszórakoznám azzal a derék tévaival, aki úgy jár utánam. Barátom, meg lesz az akaratod. Ezt egy szamár mondta neked, nem én. Ezt nem vállalom. Ebben a tekintetben legyen eszed. De és ha mégis megengedném magam. Kárisz! Mi üldöz engem? Mi történt velem, mond? Nézd ezt az ékszert! Milyen ékszer ez, drága asszonyom? Labdakusz pompás diadémja, melybe belevésték Amfitrión nevét, és amelyet ő hazahozott nekem. Ez volna a Labdakusz diadémja? Sehol sincs rajta a férjed neve. Elment az eszedbe, boldogtalan. Nincs ott, hogy akár az ujjaddal olvasd, aranyba vésve egy nagy A betű? Nincs bizony, úrnőm. Mi lett? Képzelődöm. Itt egy másik, egy idegen betű van. Egy J. Egy J? Egy jé, nem tévedek. Akkor jaj nekem. Elvesztem örökre. Az Istenért mondd már, mi izgat úgy. Hogy találjak szavakat, Kariszom, feltárni a megmagyarázhatatlant? Amint feldúlva a szobámba érek, nem tudva, nem álmodtam-e, amikor azzal vádolt a dühöngő bolond, hogy egy idegen volt tegnap velem, amit ugyanúgy átéreztem a férjem kínjait, mint az utolsó szavát, hogy hadát hozza tanúnak ellenem, amint töprengek. Nem tévedtem-e, mert egyikünket rontás fogta meg, hisz nem volnánk képesek így csalásra. Egyszerre csak átvillan agyamon a kétértelmű tréfa, amelyet Amfitrión a kedves, nem tudom, hallottad-e? Amfitriónra a férjemre mondott. Összeborzadok, s érzékeim elhagynak hűtlenül. Előveszem, figyelj csak a követ. Az egyetlen biztos szent zálogot, mely feltéten tanulja igazamnak, előveszem, és a drága nevet, a kedves hadok saját ellenérvét meghatottan ajkamhoz emelem, és egy más betűt látok meg, mintha villám csapott volna belém, egy J betűt! Szörnyű! Mégis tévedtél talán! Ó, Kárisz, előbb tévedek magamban! Ilyesmiben hogy tévedhetne nő? Rokon, barát még csak elvédhető, de sötétben is ismerős a férj. És mégis ez a furcsa névcsere. Miért nem tűnt fel ez a téves betű, melyet szinte a vak is észrevesz? Miért nem tűnt fel az első pillanatban? A két így neve, drága Kariszom, nem tudok megkülönböztetni.
Mondd, lehet-e két nép olyan vezéré, akit épp oly könnyű összecserélni? De te biztos vagy a dolgodban, úrnő? Mint a lelkemben. Ártatlan vagyok. Félre ne értsd a rajongásomat, hogy sosem láttam szebbnek, mint ma reggel. Festmény lehetett volna a saját arcképe, melyet művész alkotott, élethűen és mégis istenítve, mintha álom lett volna, nem tudom. Ő volt Amfitrion, az ég fia. Szinte istennek látott maga is. Szerettem volna megkérdezni, hogy nem a csillagokból szállt-e le hozzám. A szerelem látása képzelődés. Ó, és a kétértelmű tréfa, Karisz! Folyton visszatért rá, hogy mi különbség van közte és Amfitrion között. Hogyha ő neki adtam magamat, miért mondta mindig, hogy a szeretőm, hogy tolvaj, aki titkon meglop? Átok rám, hogy oly könnyelműen mosolyogtam, ha nem a férj tréfálkozott velem. Ne bántson a túl gyors kételkedés. Nem ismerte el Amfitrion is, hogy az ő nevét viseli az ékszer. Itt valami zavar van, asszonyom. Ha az idegen jel őt nem zavarta, bizonyosan a kőhöz tartozik. És tegnap játszott velünk a varázs. Ma azonban minden igaz. De ha futólag nézte volna csak meg, és most visszajönne katonáival, és őrjönkbe állítaná megint, hogy át se lépte a küszöbömet. Nem csak, hogy nincs semmi bizonyítékom, de még ellenem bizonyít a kő. Sejtem nem sincs, mit feleljek neki. Fájdalombár és megsemmisülés, ha megvizsgálják a gyanakvó szemek. Nem kell elismernem, hogy ez a kézjegy itt nem az Amfitrioné? És nem kell, hogy idegen jegyű ajándékot tőle nem kaphatok? S ha esküszöm is az oltárra, hogy a követ tegnap ő adta nekem. Mondd, lehetek-e biztos benne, hogy tőle kaptam tegnap egy jelet is? Nyugodj meg! Itt jön! Megtudjuk a titkot! Kérem és uram, eléd térdelek, és úgy nyújtom nekem ezt a diadémot. Életemet lábad elé teszem. Ha te adtad nekem ezt a követ, nézd meg jól, egy idegen név jelével. Csókom és könnyen fog ráhullani. Ha nem te adtad és letagadod, ha megtagadod, sorsom a halál lesz, és szégyenemet fedje örök éj. Gyönyörű asszony, miért nyúljak a kőért, ha így kincs fekszik előttem a porban? Nyugodj meg, kelj föl, és mondd meg, mit akarsz? Megsértettek túl biztos szavaim. Akkor még ártatlannak és erősnek hittem magam. De látva ezt az írást, kételkedem saját szívemben is. Elhiszem, hogy más férfi volt velem, ha még egyszer állítják ajkait. Nagyszerű asszony! Hogy megszégyenítesz? Milyen hazugság hagyta el a szád? Hogy lettél volna más férfival? Ki közelíthette hozzád, a lelked mindig csak egyre függeszti szemét? Szent vagy te, és minden tolakodástól gyémánt öv védi tisztaságodat. Tisztán hagyal a boldog férj is, akit befogadsz. És mindaz, mi hozzád közelít, mind Amfitrion. Jóságos férjem, ó, mondhatod-e, hogy nem te voltál? Ó, felej, te voltál! Én voltam. Bárki volt. Légy nyugodt! Mit szemed látott, szíved, agyad érzett? Én voltam. Ki más, ha nem én szerelmem? Bárki lépte is hát a küszöbödet, mindig én voltam. Drága hűség. És minden kegyért, amit neki adtál, adósként én mondok köszönetet. Nem, Amfitrion, nincs igazad. Isten veled most, kedvesem, örökre. Vártam, így lesz. Alkméné. Ég veled. Mit akarsz? El innen. Szemem csillogott. Hallgass rám! Nem hallgatlak meg! Nem akarok élni, ha nem bűntelen többé a szívem. Mit mond a szép, imádott asszonyom? Hogy elbuktatott a gyalázatosság. Ő bukott el, drágám! Őt csalta meg gonosz művészete! Nem tégedet, nem a te csalhatatlan szívedet. Mikor azt hitted, őt ölelette, Amfitrion kebelén pihentél. Mikor csókról álmodott, ajkadat te Amfitrion ajkaira nyomtad. Hidd meg, tövis tört vele, tövis, mely egy sajgó és lángoló szívéből az ég minden művészete sem húz ki. Sújtaná Zeus a lábaim elé. El kell szakadnunk egymástól örökre. Akféni, mit beszélsz? Az istenek társaságába viszlek tündökölni. Porig aláz a jóságod, ereszt! Alkméné! Ereszt! Lelkem asszonya! Amfitrion, hallottad, elmegyek! Azt hiszed, elmehetsz a karokból? Amfitrion, el akarok, ereszt! És ha menekülnél hét országon át, a sivatagundok szörnyeihez, utána mennék a nagy tengerig, elérnélek és sírva csókolnálak, fölemelnélek, s úgy vinne karom diadalmasan az ágyomba vissza. Nos, hát, mert úgy akarod, esküszök, és az istenek az esküszeg és szörny őrei legyenek tanúim.
síromba inkább, sem hogy ez a szív, amit dobog, ágyadhoz közelítsen. Örök jogomnál fogva széttöröm esküdet, és a levegőbe szórom. Nem halandó ember látogatott meg. Zeus, a meddörgő, maga volt veled. Ki? Jupiter. Ki? Mit mond azt a őrül? Azt, hogy ő Jupiter. Hogy ő Jupiter? Mondottam, és most újra mondom. Ő volt senki más, aki ma éjjel megjelent előtted. Istentelen! Égeket merészesz vádolni a gassággal, ami történt? Én gassággal? És az égieket? Vigyázz meg, gondolatlan nő! Vigyázz! Így szó többé! Elhagyja a szádat! Így szó többé? Hát nem gassággal, ami történt? Hallgass! Mondom, Jupiter volt maga, ki isteni szolgájával alászállt. Micsoda szörnyűségeket beszélsz. Szabad ő rá, csak gondolnom is. Nem sújtan a porba akkora fény. Ha ő lett volna, érezném még a meleg szívben itt az életet. Én, a kegyére méltatlan a bűnös. Vizsgálni, hogy méltó vagy rá, nem a te tiszted. Te csak eltűröd, amire méltat. Földi balgaság! Tanítani próbálod őt, aki úgy ismeri az emberek szívét. Jól van, jól, Amfitrion, értelek. Szinte megréghat a nagy lelkűséget. Ide vetette, tudom ezt a szót, hogy ábrándozzam. De azért a lelkem mindig csak visszahull a fájdalomba. Hagyj el, drága kedvesem, mindenem. Találj mást nőt, és légy boldog vele. Én meg hadd sírjak a halálomig, hogy nem boldogíthatlak tégedet. Drága asszonyom, mennyire meghatsz? Nézd csak meg azt a követ a kezedben. Szentséges Isten, megbolondulok! Nem az ő neve? Tegnap az enyém volt. Nem csodák sora követi egymást? Nem őriztem ma ezt a diadémot, még abban a lepecsételt dobozban. És mikor felnyitám, átadni az ékszert, helye nem volt-e üres a gyapodban? És nem ragyog-e mégis a kebledet? Hát el lehet képzelni. Jupiter, istenek és emberek örök atya! Ki más tudna az érzés pillanatnyi aranymérlegét úgy megcsalni benned? Ki más lelkedet? Az asszony lelket, mely annyi csáppal nyúl maga köré. Ő. És szíved haragjátékát, melynek zenéje mindjárt felzengajkadon. Ő. Csak ő. Csak egy mindenható törhet be hozzád, ilyen vakmerően. És ilyen versenytárs diadal nekem. Örülök, hogy bejuthatnak szívedbe a mindenható istenek. A hozzád vágyik a mindenütt jelenvaló. És nem kell még nekik is szerelmem ellopniok Amfitrion alakját? Hogy a lelkedbe hatolhassanak? De. Mennyei nő. Oly boldog vagyok, Istenem, de boldog. És boldognak lenni még oly jó, olyan jó. Viselem örömmel a kint, amit Jupiter nekem okozott. Csak legyen minden megint úgy, ahogy volt. Megmondjam, amit gondolok? Nos! Amit, ha égi jelet nem kapunk, szinte hinni is hajlandó vagyok. Nos, mit? Megijesztesz? Mi lesz, ha felköltötted? Na, lefélj! A haragját. Én? Felköltöttem? Él benned a képe? Érzed keze nagy művét a világot? Látod őt az alkonyban, mikor a néma bokrokon átlobog a fénye? Hallod őt a susogó patakokban, és ha csattog a buja csalogány? Nem hiába hirdetik őt neked az égos tromló hegyek? Nem hiába a sziklákon szétporló vízesés? S a templomába beragyog a nap? És harsogó, és lüktető örömmel? Őt magasztalja minden földi lény! Te nem szállsz-e szíved tárnáiba, hogy saját bálványod imád? Szörnyű ember, mit beszélsz? Lehet őt jámborabban, gyermekibben imádni? Hunyt már ki nap, hogy életemet, szívemet megköszönve, és téged, drágám, földre nem omoltam. Az imént is az ég még csillagos volt. Nem hult-e porba előtte az arcom? Míg fuldokló szívemből az ima, áldozatként izzott az ég felé. Miért hult porba az arcod? Nem azért, mert a villám gyors vonalaiban egy jól ismert arc tündökölt feléd? Ember, iszonyú! Honnan tudod ezt? Kit imádsz te az oltár előtt? Azt talán, aki a felnök fölött van? Felfogja őt elfogult szellemed? Érzésed, mely megszokta a fészkét? Mert szárnyat nyitni ilyen repülésre? Nem Amfitrion, a kedvesed az, aki előtt porban heversz? Ó, én boldogtalan, hogy megzavar. Lehet vétkezni akaratlan is. Imádjam a fehér márvány falat. Kellett arc, hogy elképzelhessem őt. Látod? Mondtam. És nem gondolod, hogy sérti ez az imádat? Nem szeretné szép szívedet is? Vajon nem szeretné érezni,
hogy perül és imádod? Ó, biztosan szeretné. Hol a bűnös, kinek imája nem kedves az égnek? Úgy van. Ha lejött, azért jött le hozzád, hogy kényszerítsen rá gondolni, és hogy bosszút álljon rajtad, te feledékelj! És tegyük fel, ha most megjelenne teljes ragyogásában a felhők királya. Mondd, kedvesem, hogy fogadnád az Istent? Iszonyú lenne, bár mindig rá gondoltam volna ott az oltár előtt, ahol annyira hasonlít rád. Eddig nem láttad halhatatlan arcát, Alkméni. Ó, szíved ezerszeres üdvben, gyönyörben olvad meg előtte. Parázs lesz majd, amit iránta érzel. És jég, amit Amfitrion iránt. Sőt, ha most megérinteni a lelked, és búcsúznék, mert várja az Olimpos. Megeshetik veled a hihetetlen, hogy sírsz, amiért nem mehetsz vele. Ne! Ó, nem, Amfitrión, ezt ne hidd! Ha újra élhetném a tegnapot, és minden Isten, minden hős elől bezárkozhatnám reteszes szobámba, azt kívánnám. Azt tennéd, igazán? Azt kívánnám, hogy semmi se legyen. Micsoda bolond ábrán csalt ide? Mi az? Haragszol, megbántottalak? Nem volna kedved, Jámbor gyermekem, roppant létét megédesíteni. Megtagadnád-e tőle kebledet, ha a világrendező feje? Pihenni vágynék a pihéjén. Ó, szerelem nélkül sivatag az ég is. Mit ér a porba hult népek imája a szívnek, amely enyülésre vár? Őt szeressék, ne álomképüket, erre vágyik. Szent fátylai mögött egy lélektükrét keresi magát a könnyes elragadtatásban. Szerelmem, nézd, annyi örömet áraszt ég s föld között a végtelenen át. S a te sorsod volna, hogy annyi millió lény köszönetét, mert csak ennyit követel a világtól. Leród neki egyetlen mosolyoddal. Ugye, hogy... Ugye? Nem. Ó, nem lehet. Ne mondd azt. Ne! Távol legyen szívemtől lázongani az ég parancsa ellen. Ha én szentisség választottja lettem, ő teremtett, rendelkezzék velem. De ha én választhatok. Akkor? Akkor ő neki adnám az imámat, és a szívemet neked, Amfitrión. És ha én volnék ez az Istened? Ha te? Mi van velem, az Istenem? Nem tudom, letértelek-e vagy se. Istenem vagy, vagy nem vagy. Dörzsel, te! Én Amfitrión vagyok. Amfitrión! Amfitrión, neked, te! Ha kérdem, ha én volnék az Isten, és a szívemmel jöttem volna hozzád, mit mondanál most, felej, mit csinálnál? Ha te, drágám, te volnál az Isten, akkor nem volna Amfitriónom, és te veled mennék bárhova. Ha nem volna Amfitriónod, de ha Amfitriónod most idejönne. Ha Amfitrión! Ó, te kínozol! Hogy jöhetne ide Amfitrión, mikor itt tartom itt a két karomban? Pedig talán az Istent öleled, és azt hiszed, hogy Amfitrión, miért lepjen meg, amit érzel? Ha meg itt ölelnélek, én az Isten, és egyszerre csak jönne Amfitrión. Felej! Hogy döntene a szíved? Ha mi alatt te ölelnél az Isten, és egyszerre csak Amfitrión, hát szomorú volnék. És azt kívánnám, hogy ő legyen az Istenem, te meg maradj meg Amfitriónnak, hisz az vagy. Édes imádott gyermekem, akiben boldog, oly boldog vagyok. Mérték, forma, húr és zengés szerint úgy megfelelsz az isteni gondolatnak, mint évmilliók óta egy művem se. Amfitrión! Nyugodtan, csak nyugodtan. Győzelmesen megoldódik a vég. Vágyik az Isten megjelenni néked. S mielőtt a forgó csillagsereg felvonul az éj csöndes mezején, szíved is megtudja, hogy kit szeret. Szosziasz! Uram! Hűszolgám, siess!
dicsőjön meg ez a mai nap. Alkmélé szíve megbékélt velem. Menj, s a táborból, ahol meglevet, hív vendégségbe tábornokait. Mit nem hallottál, te boldogtalan? Égi istenek lettek volna tán. S aki Szosziászt adja itt nekem, maga is isten volna. Halhatatlan. Vagy maszlag volt csak. Kiszedem belőle. Jöjj, Szosziász, kössünk békét mi is. Majd legközelebb, most nincs rá időm. Hová indulsz? Hát a tábornokokhoz. Méltass előbb egy szóra, drága férje. Drága? Ó, kérlek. Hallottad, ugye? A hercegnőnkhöz tegnap alkonyatkor, és hű cselédjéhez. Két halhatatlan isten szállt az Olimposzról alá. Zeus járt nálunk, a felhők istene, és vele a fényes, nagyszerű Apolló. Sajnos hallottam. Kérdés, igaz-e? Hogy igaz-e? Miért ne? Én szerintem... Őszintén szólva, olyan ez, mint ló meg szamár. Mint ló meg szamár? Egy isten, meg egy hercegnő? Na, ez se az Olimposzról jött. Ó, bizonyára csak tréfára méltatod rossz cseléded. Így dicsőségről, mint ez. Még nem hallott téva füle. Sietnem kell. Mit is akartam? Ki álmodhatta? Két így drága vendég. Ki hitte volna, hogy két rossz emberi test, két halhatatlan istent rejteget? Bizony, némely megnyerőbb oldalunkat, mely így belül és rejtve maradt, jobb lett volna kidomborítanunk. Meghiszem azt, hogy jobb lett volna, Karisz? Mert hozzám olyan édes és jó voltál, mint egy vadmacska. Javulj meg! Én nem tudom, mivel bántottalak meg, hát én mindig csak... Mivel bántottál meg? Engem? Gazember legyen a nevem, hogyha nem érdemeltél ki reggel annyi verést, amennyit asszony valaha kapott! Mikor? Mivel? Mi történt? Hogy mi történt, te szájas majom? Hát nem ígérted, hogy összeállsz azzal a tébai bitanggal, akit már egyszer kidobtam a házból? Nem mondtál-e kappannak? Nem ígérted szemérmetlenül, hogy felszarvazol? Ugyan, csak tréfáltam. Na gyere neked itt azon a tréfával, lesúzok egyet, de egy olyat... Ó, elájulott! A disznó. Ne nézd rám olyan vadul! A szívem érzem mindjárt megszakad! Fúj, te! Isten, te elrugaszkodott a házasságból ilyen csúfot üzni! Ilyen bűntöbet eszekbe ne jusson, és mire megjavak? Káposzta kell. Sült kolbász bele. Amit óhajtasz, mit várok tovább? Mit késlekedem, nem ő az, nem ő az. Hogy én vagyok-e? Nézd, a porba omlok. Mi bajod? Itt zokogok összezúzva. Megőrültél? Ó, te vagy ő. Ki vagyok én? Ó, ne tagadd tovább! Hát megveszett ma mindenki! Nem csapott neki az imént is lángoló szemedből a messzelövő Apolló haragja? Messzelövő éna! Megőrültél! Kutyává tesz az egyik, a másik istenit. Én Szosziász vagyok! A vén szamár, akit jól ismersz! Mit? Csak Szosziász? Akit jól ismerek, a vén szamár. Na, bitang, lelepleztelek! A sült kolbászba hiába lesed! Ékszer kilopnak a dobozából, anélkül, hogy feltörnék a pecsétet, hagyján. Varázsló bűvész messziről elcseni, ami kezünk között van. De hogy ellopják egy férfi alakját, és megtévesztik vele a feleségét, az a sátán igaz műremeke, mert ő ártatlan.
Hamarabb hiszem, hogy becsületes a bitó szökevénye, mint az én alkménim becstelen. Ah, őrült ez a nő. Ha virrad a reggel, azonnal felcsert hívok miatta. Csak lenne, akit oda küldjek, csak akadna. Fenébe, majd meg ezt az unalom. Inkább csinálok egy kis kalamajkát. Feldűjítem ezt a féltékeny ökröt. Na. Miért leteszel ebben appal a házat? Hé, nyugalom, ki kopog? Én. Ki én? Hát, nyisd ki! Nyisd ki! Bolond, szólj ki vagy, hogy így lármázol, és így mersz beszélni vele. Mi aztán nem ismersz? Hogy ismerem-e? Mindenkit, aki bekéreckedik. Hogy ismerem-e? Te nadragúját evett ma egész Téba, megbolondult. Szosziász, hé! Szosziász! Szosziász! Az a nevem! Üvölti a vita, mintha attól tartan, hogy elfelejtem. Ember, úristen, nem látsz? Nagyon is jól. Mi kell? Tedd, hogy mi kell? Mi nem kell, felej az apát, ha választ akarsz. Várj, kutya disznó fent, majd a botomtól megtanulod, hogy kell velem beszélni. Ott lent, de csiszolatlan tolózár nevet szokta. Az ördög. Nyugalom. Hé, emberek, itt senkiton. Hé, emberek. Szolgák, szolgák, hé, hol a fenébe? A gyalázatos. Hát te szolgáljalak ki. De ha nem vársz nyugton, amíg megnyílik az zár, megint hozzányúlsz a kopogóhoz, innen a magasból megkapott zúgó üdvözletemet? Az arcátlan, a szemtelen, a senki, akit annyiszor megtapostam, és ha kell, hát megfeszítetek! Nos, végeztél? Felmértél végre két dagadt szemeddel? Vége? Mi? Milyen kerekre nyitja őket, ha pillantással harapni lehetne? Darabokra szaggatott volna rég. Szosziász, reszketek a gondolatra, hogy mit gyűjt fejedre ez a beszéd. Iszonyú ütlegek zápora vár! Gyere le, kiskaput! Na végre! Elvárasd tovább, sietős a dolgot! Végre meg lehet tudni, hogy mit akarsz, hogy nyissam ki az alsó kapu. De gyorsan! Egyenes szóból ért az ember. Na. De kit keresel? Kit? Hogy kit keresel, te süket tök? Hogy kivel akarsz beszélni? Hogy kivel? Te kutya! Kitaposom a beledet, ha megnyílik ez az ár! Na. Kotródj innen, azt ajánlom, ingerled az epémet. No, menj, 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 menj. Tapasztalni fogod te legutolsó, hogy bánnak el szolgával, aki csúfot üz az urából? Az urából? S hogy az uram te volnál? És még azt is hallom, hogy megtagad. Nekem csak egy uram van, s az amfitrion. És ki amfitrion még kívülen? Így napot összezavarsz, te csipás! Amfitrion? Az amfitrion! Még hogy te lennél az én gazdám? Hogy el nem nyel a föld ilyen gyalázat. Hé, jó ember, melyik kocsmában ittad le magad így szépen? Ó, egek. Tavalyi volt vagy idei? Nagy Isten. No, még egy kupicát, aztán egyenesen a nagy fáraó leszel. Most aztán végem. Ered cimbora, sajnállak itt, meg aludj ki magad. Itt Amfitrion a vezér lakik, hadd pihenjen, ne zavard. Amfitrion? Ő bent volna a házban? Itt bent a házban, ős a felesége. Fogadj szót, eredj haza. És óvakodj zavarni a két szerelmes üdvözült nyugodalmát, mert különben megjelenik ő maga! És ránc baszed a pimasságodért! Milyen csapás sújtott boldogtalan, megsemmisítő. Én már nem is élek, már eltemettek. Ez az özvegyem is új férfihoz kötötte már magát. Mit kell most tennem, mihez kezdeni? A szégyent, mert házamat érte, tárjam a világ elé. Vagy hallgassam el! Ha? Itt nincs mit kímélni. Ebben a tanácsban egyetlen érzés parancsol. A bosszú, izzó, lángoló szava! Akit összeszedhettem hirtelen, előtted uram a tábornokok. Becsületemre, ha nem is asztalodnál, de kiérdemeltem a pecsenyét. Na lángolsz, itt vagy! Én? Most meghalsz, kutya! Meghalok. Most megtudod, ki vagyok. Miért? Eddig nem tudtam. Tudtad, nyomorom! Urak, urak, segítsetek! Tudtad? Bocsánat! Lesz? De mi a bűnöm? Kérdezed, eresztetek, ha mondom, igazságos bosszú vezeti kardom? Akit felkötnek, megmondják miért! Veszély, kérlek! Mit csinálsz? Mi a vétke? Fogjátok, jó urak! Az imént ez az elvetemedett. Nem bocsátod be saját kapumon! És oly bestelen szitkokat zúdított rám, hogy egyért is keresztfát érdemel, hajj meg, kutya! Meghaltam. Csendeség! Engedjetek!
hadd vegye jutalmát, ahogy érdemli a gyalázatért, amit elkövetett ellenem az imént! De uramnak mit követtem el itt, amikor 9 álló órán át a táborban voltam, ahogy parancsoltam? Úgy van, bennünket hívott asztalodhoz. 2 órája, hogy hozzánk érkezett, és azóta nem ment a szemünk elől. Ki küldött oda? Te. Te! Én? Mikor? Kibékültél a hercegnővel, és nagyon boldog voltál, és parancsban adtad, hogy este az egész vár ünnepeljen. Ó, egek, minden lépés, minden óra mélyebbre visz ebbe a labirintba. Mit gondoljak erről, barátom, hallottátok, mi történt velem? Amit ez nekünk mesélt, oly kevéssé érthető, hogy csak egy gondod lehet. Nekivágni keményen a titoknak, és összetörni a varázslatot. Rajta, úgy lesz, ti meg segítsetek. Jó csillagom hozott benneteket, boldogságomról van szó, életemről. Éget a vágy feltárni a szívem, és félek tőle halálosan. Micsoda lárva vert ki otthonomból? Kikapok! Ó, ti vagytok, urak? Ki vagy te, ó mindenható ege? Mi az? Úristen, 2 amfitrión! A rémülettől megdermed a lelkem, jaj nekem, jaj! Most már értem a rejtét! Melyik közületek amfitrión? Úgy van, mindkettő hajszára hasonló, emberi szemét nem tud dönteni. Urak, ez amfitrión, a másik csaló szélhámos, batak neki! Hihetetlen, az szélhámos, az ott! Elég volt. Szemfényvesztés, csalás! Megoldom a titkot! Megáll! Mit akarsz? Ereszhetek? Megbüntetem a legpiszkosabb csalót! Félre ingyen! Csak nyugalomat, nem kell úgy buzogni. Aki ennyire félti a nevét, alig, hanem jogtalan viseli. Akkor ezt mondom én is. Ügyes maszkja van? Vagy valami más szemfényvesztés művelt, hogy olyas formán fest akár a gazdám? Felháborító fecsegésedért 300 korbácsütést kapsz. Mert 3 kar oszt ki felváltva neked. Az én gazdám is valaki. Majd megtanít, hogyan verd a cselédjét. Ereszhetek végre szégyenem, az áruló szíve vére mossa csak le. Megbocsáss, uram! Nem tűrjük a harcot amfitrión és amfitrión között. Mit? Hogy nem tűritek? Csillapodj! Ez a barátságotok, tisztjeim. A segítség, amit ígértetek. Gyalázatom megtorlása helyett. Pártjára álltok a hitvány bitangnak. S feltartjátok a bosszú karcsapását! Ha a szemed tisztán látna, de nem lát, helyes lennéd, amit teszünk. Ki kettőtök közül amfitrión? Te vagy az? Jó. De a másik is az. Hol van az Isten ujja megmutatni, hogy a 2 egyforma kebel közül melyik belapul a csaló szíve? Ha megtudjuk, légy nyugodt, hogy a mi baráti bosszunk is beteljesül. De amíg a kard éleit csak úgy vaktában dühöngene szanaszét, addig jobb. A hüvelyében marad. Vizsgáljuk meg nyugodtan az ügyet. És ha te magad érzed amfitrionnak, ahogy azt nékünk-e furcsa esetben remélnünk, de kétségbe vonni is kell, neked sem lesz nehezebb, mint neki az állítást bebizonyítani. Az állítást! Érvekkel! Úgy, ahogy addig itt nem történik semmi se. Uram, igazat adok nektek. Egyformaság, mely kettőnk között van, felment ingó ítéletetekért, nem haragszom. Hogyha szembesítést rendeztek közte és közöttem, nem kard kell ide, az most gyáva bíró. Ismerj el békességgel a házam nemességét, és hogy én vagyok az úr. Mondja enyémnek téva dúsmezőit és minden nyájat a hegyoldalon, és ezt a házat is, és benne az asszonyt, aki a szobákban uralkodik. Tudja meg a mindenség, a világ, hogy amfitrion semmi szégyen nem érte, itt áll, aki szétzúzza a gyanút, amit felkeltett ez a balga ember. Addig is, míg jobb belátásra tér, tiszteljétek meg asztalomat, amelyhez Szociász meghívott. Urak, ugye, ahogy mondtam, ez a szó elűzi a kétkedést. Az az igazi amfitrion, az, akinél asztalhoz ülünk. Igazságos örök istenek, így mélyre lehet taposni egy embert. Nők becsületet, rangot és nevet ellopatni egy pecstelen csalóval. Tehát, uraim, tiszteljetek meg! Esküszöm az égre, ilyen kalandot
Megáll az eszem. Fegyver szület a csodálkozáson, egyetek és ígyatok hajnalig! Meg kell adnotok Istenek a kéjt, hogy még ma az alvilágotokba küldjen. Visszajövök barátok seregével, fegyvereink körülveszik a házat, és mint a tarás döföm a fullánkot a szívébe, hogy a szél táncoltassa száraz lábait. Hű, de vágyom asztalhoz ülni én is. Hű, de vitézül fogok mesélni a háborúról. Alig várom előadni, milyen volt Farisszánán alatt Csetepati. És olyan éhes vagyok, mint a farkas. Hová? Hová? Még ide is bedugod az orrot, te szemérmetlen. Te konyhák vizslája, te. Nem, én, bocsánat. Kotródj innen, hogy megigazítsam a frizurádat. Mit? Hogyan? Ó, nagy lelkős neves drága énem, csillapodj! Kímélt kissé Szosziászt! Ó, Szosziász! Miért kell az embernek szakadatlan döngetnie magát? Megint kezdett fújni a régi nótát. Elveszed a nevemet, a tisztet is. Szosziász nevet? Dehogy Isten ments, én kedves drága énem! Hogy volnék én oly kamzsi, oly irigy? Vedd ezt a nevet 50%-ig! Vedd, ha... kell a vacakot, vedd egészen! Megtűlek itt a házban, te meg tűrj meg engem testvéri szeretetben. És míg a két féltékeny amfitrion egymás nyakát igyekszik kitekerni, a Szosziászok szövetsége üljön békés asztalnál, poharazzon és kocintgasson, és éltesse magát. Szó sincs róla, bölcs egy ajánlat, én meg közben nyaljam a talpamat. Itt csak egy tál van összesen. Annyi baj legyen, hiszen egy anyaméből születtünk. Egy tető borult mindkettőnk fölé. Egy bölcsővel és egy ágyban aludtunk, egy volt a ruhánk, testvéri egy a gondunk, ehetünk tehát egy távon nyugodtan. Közösségünkről semmit sem tudok, egymagam élek kicsinykorom óta. Sem ágyat, sem ruhát, de még egy falat kenyeret sem osztottam meg veled soha. Légy megértve, hiszen ikrek vagyunk. Te vagy az idősem, járj előttem. Az első kar alatt te kapod, meg a páratlanokat. A másodikat én, a párosak. Nincs alku nekem teljes porciókes, ami megmarad, azt félreteszed, spórul jár az istenekre mondom, aki a tálamba belenyúl. Az árnyékodnak tűrj meg legalább! A széked mögött, ott, ahol eszel! A lábam nyomának sem a porban! Barbár szív! Vasember, akit pörölyjel üllőn vertek így keményre! Mit gondolsz te? Tál, mint egy vándorlegény, dőljek le a kapu előtt a gyepres harapdájam a kék levegőt? Isten úgyse nincs igásló, mely külön vacsorát érdemelne, mint én. Nem kellett-e éjjel a táborból ide kutyagolnom sajnalban vissza, hogy vendégeket hívjak? Nem koptattam ele ezeken a pankoli utakon szerény öreg lábaimat, majd a térdemig. Ma kolbász lesz, s meleg káposzta hozzá, enélkül már alig, ha térnék magamhoz. Szent Isten, szent igaz, és az a sok átkozott gyökér, hogy teliszövik az utat, az ember nyakát, lábát töri. Na látod? Én eget várom! Szóval, sült kolbász van Karisna? Méghozzá friss, de nem nekem. Disznót vágtak a háznál, és a békét megkötöttük Karisszal. Jó, megyek a sírba! Káposzta is van! Van. Melegített. És ha valakinek összefutna a nyála szájában tőlem, s Karisztól egyaránt óvakodjék. Tőlem csak egyétek meg! Fulladjatok meg! Mit nekem az a kolbász? Aki az ég madarait megeteti bizonnyal a becsületes öreg Szosziászti. Mit te tolvaj? Megint ellopod a nevemet? Nem magamról beszéltem. Szosziászról beszéltem. Egy öreg rokonomról, aki valamikor itt szolgált. És kékre zöldre velte a társait. Míg egy alak, akit valahonnan ide fújt a szél, ki nem dobta a házba. Pont ebédkor. Vigyázz! Azt ajánlom, vigyázz, ha az élők közé akarod számítani magad. Volna mersze összetörni a csontodat, te minden hájjal megkelt csirkefogó, te pöfeszkedő hólyag? Mit morogsz? Tesi? Mintha mondtál volna valamit. Én? Te? Meg sem ukkolom. Mintha valami
csontról hallottam volna beszélni, meg pöffet hólyagról, ha nem tévedek. Biztos egy papagáj volt, ha süt alap megszólalnak. Na jó, ajánlod magad, és a viszket a háta, de házban tudják, hol találsz. Dőj fessad! Akad a torkodon az a mai jó disztrófecsenye. Rosszul jár, aki a tálamba nyúl. Inkább feleznék egy juhászkutyával. Semmit vele egy tálból egyek. Éhen veszett előtt az apja is. Annak se ad annyit sem, amennyi egy odvas fog lyukába fannak. De így kell neked, ide anyó! Volna mindkét kezembe egy-egy kolbát. Nem tuknám a számba. Nem, mizé. Így elhagyni, kevés. Derék uramat, akit kiábrudalt a túlerő! De már jön is! És vele erős barátok! Megérkeztünk, barátaim! Itt lakik a hazugság pokoli szelleme, aki ki akar űzni városomból, kihitvesem szívéből, a saját öntudatomból. Szedjétek hát össze az eszetek, és mondjátok meg, és feleljetek. Ki vagyok én? Ki vagy? Amfitrión! Az Amfitrión Hez! És ha majd megjelenik a sötétség fia, a szörny, akinek mindenik hajszála úgy áll, mint az enyém, ha megbűvölt, elrontott szemetek, nem lát majd annyi jelt, amennyiből egy anya felismerné csecsemőjét, akkor jó urak, jusson eszetekbe. Én vagyok Amfitrión, én, ki vezéri vállapon most letépem. Hú, nem! Mit csinálsz? Hagyd meg a vállapod, amíg itt vagy elevenen előtt. Azt hiszed, mi is? Hagyjátok, ez így jó. Eszemnél vagyok. Tudom, mit teszek. Lába idené borulok! Én nemes, igaz, üldözött uram! Most már végképp felismertelek, s várom gazságom büntetését! Üss, verj, pofoz, és tapos, és szúrj le, ölj meg! Lelkemre meg sem ukkalok! Elj föl! Mi történt? A nagy lakomának még a szagából se adtak neked. Az én másik énemet, a te másik éned szolgáját megint megszállta az ördög! Szósziáztalanított! Ahogy téged amfitriontalanizáltak! Hallottátok, mit mond? Jó urak! Ez itt az igazi Amfitrión! Az meg, aki ott eszik, megérdemli, hogy őt egyék a hollók! Föl! Ha még idején bevesszük a házat, meleg lesz a káposzta! Utána! Deni! Ott jön ő, meg a hercegasszony. Te kegyetlen, hisz mind idegen. S szemük elé viszed a szégyenem. Örök istenek, mi van itt? Tudja meg, kedves az egész világ, hogy nem jutott a lelkedbe senki más. Csak a férjed, Amfitrión. Életem, ura, ó boldogtalan nő. Senki el tudott törölni a múltat. Szentséges egek! Amfitrión ott! Mindkettőnknek tartozol vele, drágám. Lefogod, le kell győzni magadat. Jöjj! Légy erős! Dicsőség vár rád! A pokolfajzat így vonul elém! Üdvözöllek, jó ezredeseim! Veszeddők! A halálod jött velük! Rajta! Megállj! Rajta, barátaim! Ott a szélhámos, ráfogjátok el! Ezredes, uraim! Rontást fogott meg? Ember hiszem, hogy tesz itt igazat? Ördög és pokol, meddig késik a bosszú? Sembira! Balga ember, halld hát szavamat! Ez már nem nagyon hallja. Vége. Mit segít itt a letépet vállapja? Az a valódi, akit a feleség annak elismer. Ez itt, urak! Ez itt, Amfitrión. Kit ismer el a felesége? Ő. Azt, akinek a házából kilépett. Ráfonódnék-e, mint szőlő a fára, ha más volna, ha nem Amfitrión. Bár volna még erőm porba taposni a nyelvet, amely így beszél, nem ismerj el! Hazudsz, nyomorult! Azt hiszed, zavaroghatsz, amikor mindannyian saját szemünkkel látunk? Nem ismerj el! Nem ismerj el! Ha el tudja ismerni, mint a férjét, akkor nem kérdem többé, ki vagyok, akkor Amfitriónnak mondom én is! Helyes!
Beszélj. Nyilatkozz, hercegasszony. Alkmini, drága hitvesen, beszélj. Vesd rá még egyszer szemed sugarát. Mondd, hogy az ott, az a másik, a férjed. És gyorsan, mint a villámló gondolat, megszabadít látásomtól e kárt. Úgy van. Mindjárt elhangzik az ítélet. Ismered őt? Azt! Azt az idegen! Idegen volna neked ez a szív, melyről annyiszor súgta ráhajolt füled, hogy neked, csak neked dobog. Nem ismerjét fel a hangot, melyet még mielőtt megszólalt. Már annyiszor ajkamról lelopott a szemed. Bár süllyednék örökös éjszakában. Tudtam! Most láthatjátok, mindurak. Előbb jár a tengeren a teve, mintsem, hogy ő az idegent akarja. Ő Amfitrion? Alkménia se tudja? Szólj, hercegnő. Beszélj. Mondd meg. Csak egy szót. Végünk van, ha ezután sem beszél. Mondd. Mondd meg az igazat, gyermekem. Ez itt Amfitrion, barátaim. Az ott Amfitrion, nagyistenek. Úgy van. Eldőlt a sorsod. Takarodj! Alkméni. El, gazáruló. Különben mi hajtjuk végre ítéletedet. Szerelmem. Te hitvány gyalázatos. Így mersz hívni? Így szólítani engem? Férjem parancsoló szem előtt sem vagyok már biztonságban a dühöttől? Te szörnyeteg! Iszonyú vagy szívemnek, mint a mocsarat puffadt bestiái. Boldogtalan, hát én vagyok az. Elég, elég. Hadd menjek, drága férjem. Most látom csak, mi voltam, hogy milyen vak. Jaj, neked szemem, hogy rászedhetett. Jaj, neked lélek, ki arra se vagy jó, hogy megismert a saját kedveset. Isteni asszony, drágább, mint a nap. Dicsőség vár rád, amilyen soha e város egy királylányára sem. Légy türelemmel egy pillanatig. Hiszed már, hogy Amfitrion vagyok? Hiszem-e, hogy te vagy Amfitrion, te ember? Iszonyúbb, mint amit a nyelvem ki tud mondani. Gazember, mit? Most se? Most is tagadsz? Azt akarottál bizonyítani, hogy a hercegnő hazudott? Ó, szent volt minden szava. Tízszer tisztított arany nem olyan igaz. Itt az oltárnál magam esküszöm. S halok érte hétszeres halált. Hiszem, hiszem rendíthetetlenül, hogy neki ő Amfitrion. Nos jó, te vagy Amfitrion. Hogy én? És ki vagy te, szörnyű kísértet? Amfitrion, megesküdtél rá? Amfitrion, ezt ész nem fogja föl. Magyarázd meg. Mit mondasz? Mit beszélsz? Amfitrion, te balga! Most sem érted? Iszonyú. Tudod már, hogy ki jelent meg előtte? Hogy ne tudjam meg soha. Mert fényed örökre megvakítja a lelkem. Átkozott volna az üdv, amit adtál, ha nem maradnék örökre veled. De most aztán elővele ki vagy? Tudni akarod? Ki vagyok? A rémületes Jupiter maga! Égi hatalmak, védjetek! Imádok néked a porból, a nagy vagy, a dörgő! Ő az, porba, leborulj előtte! Mindenem a tiéd, amin van. Zeus a házadban örömét találta, Amfitrion. És most vedd isteni elégedettségének a jelét. Fiat fog születni, Heraklész lesz a neve, és nem mérkőzhetik vele az idők semmi hérosza. Köszönöm. Hát ezt nem viszed magaddal, szíve alig vernézd. Tiéd marad. De most hagyd pihenni, hogy megmaradjon Heraklész. Amfitrion! Mindjárt követlek, Jupiter atyám. Csak megmondom ennek a figurának. Merkur vagyok, a szárnyas lábú. És hogy egy isten karja páholt el úgy, hogy hősi énekbe kívánkozik. Maradt volna el az a hősi ének? Csoda! Igazán! Váratlan dicsőség! Veled örülünk! Szívünk legmélyéből!
Amfitrión. Alkméné. Amfitrión. Amfitrión.